Sziasztok! A világon rengetegféle töltött tojás recept létezik, de kaszinó tojás az csak Magyarországon van, ez a mi saját speciális magyar ételünk, és ezt fogjuk most növényi alapon elkészíteni. Ehhez használunk majd egy gyönyörű szép tojáskrémet, és elkészítjük szilikon formában a tojásfehérje utánzatot is, de lássunk is hozzá, hogy leképezzük növényi alapon ezt a klasszikus és nagyon-nagyon finom magyar ételt. A sárgája krémmel kezdünk, előző nap bedobtam a hűtőbe a tofut, és hagytam, hogy kipréselődjön a leve, egyébként ezt nyugodtan egy könyvvel vagy súllyal is megtehetjük. A lényeg az, hogy minél szárazabb legyen a tofu, hiszen most a krémnek szép, sejmesnek és jól formázhatónak kell lennie. Apró darabokra törjük a tofut, és mehet bele majd a blenderbe. 250 ml-es bögrével kimérünk egy adag kesút, és hozzáadjuk az összedarabolt tofut, és mennek hozzá majd a fűszerek. Előtte hozzáadunk 2,5 deci házi vegán tejfölt, amit most egy kicsit sűrűbbre készítettem, most 6 deci vízzel, hogy egy kicsit krémesebb legyen. Megy hozzá citromlé, fekete só és kurkuma, és más nem is kell hozzá, még egy picike bors, hogy nagyon finom, pikáns íze legyen, és látszik, hogy milyen jól formázható, krémes állaga lett. Nem fog kelleni az egész krém, úgyhogy csak egy részét tesszük bele a nyomózsákba, arra figyeljünk, hogy ne legyen benne nagyon soknak, akkor nem tudjuk meggörcsölni a tetejét. És már most is látszik, hogy milyen szépen formázható, de azért dobjuk be a hűtőbe, amíg elkészítjük a fehérjét. Agar-agar-port használunk, 5 grammot, és ehhez adunk egy fél liter szójatejet és egy fél társkanás sót. Fontos, hogy a szójatej cukormentes legyen, és már más videóban is mutattam, hogy milyen csodálatosan lehet dolgozni az agarral. A technológia a lényeg, teljesen hidegen keverjük el először a hozzávalókat, majd felmelegítjük a tűzön, és 2 percig forrásban keverjük, és ezután átöntjük egy kancsóba, és hagyjuk kihűlni. Nagyon habzik, úgyhogy egy picit tényleg kell vele várni, mert még így is, hogy vártam vele, a kis tojáskákba lettek buborékok, amit egy villával egy kicsit ki lehet egyengetni, de egyébként nagyon gyorsan dolgozik, 15-20 perc alatt teljesen készen lett, és ki lehetett már fordítani a formából. Ez nagyon jó rész, amikor így kituppannak a szilikon formából a kis kész tojásfehérjék, és most már csak annyi dolgunk van, hogy kivegyük belőle a közepét, hogy majd betölthessük a sárgája krémet a közepébe. Ehhez keresünk egy olyan kannalat, ami arányaiban pont jó, és szépen óvatosan kiváljuk a tojáskák közepét. Mikor mind a 16 tojást kiváltuk, akkor már csak annyi dolgunk van, hogy az előkészített francia saláta ágyra ráhelyezzük a tojásfehérjéket, és nyomhatjuk bele a tölteléket, a hamis tojás sárgája krémünket. Most nagy csillagcsövet használtam, így csak szépen bele kellett nyomkodni, de hogyha kisebb csillagcsöved van, akkor hagyományosan a megtekeréses módszerrel is töltheted. És egy pici piros arany a tetejére, szokás szerint, és már meg is vagyunk. Köszönöm szépen, hogy ma is itt voltatok velem a konyhámban, várlak szeretettel máskor is. Sziasztok!